Üdvözlöm Önöket! Csatlós István vagyok. Ebben az oktató videóban a fizika egyik ágát, a fénytant fogom bemutatni. A fénytanhoz kapcsolódó jelenségeket és eszközöket. Az oktatási anyag általános és középiskolás korosztály részére készült, mindkét iskolatípusban jól hasznosíthatják a kollégák. Kezdjük a fény fogalmával. A fény olyan sugárzás, amely fényérzetet kelt. Azokat a testeket, amelyek fény bocsátanak ki magukból, fényforrásoknak nevezzük. Ilyen például a nap. A következő filmrészletben a nap születését látjuk bemutatni. A nap körülbelül 4,5 milliárd év óta sugározza az energiát, és még körülbelül 4,5 milliárd évig képes sugározni. A nap belsejében a hidrogén atommagok héliummá egyesülnek, ezt nevezzük fúziónak, és ez az egyesülés az, amely energiát sugároz ki a környezetébe. L'astronomie des rayons gamma va être une astronomie qui, avant tout, va s'intéresser aux endroits de l'univers où se produisent des phénomènes, on peut dire, ultraviolets. Une brave étoile comme notre Soleil, a priori, ne fabrique pas de rayonnement gamma. Par contre, quand de notre galaxie, un système assez compliqué, phase finale de l'évolution très massière, se propageant à des vitesses proches de la lumière. Les découvertes de Sigma étaient des preuves indirectes, certes, mais pratiquement irréfutable là.